Sziasztok! Ebben a videóban három könnyen elkészíthető frizurát fogok nektek bemutatni, amik szerintem nagyon nyáriasak, és hogyha a fesztiválon vagytok, vagy strandra mentek, akkor elég gyorsan meg tudjátok magatoknak csinálni. Nem kell hozzá egyébként semmi különös dolog, csak hajgumi, fésű és esetleg hullámcsat. A mozdulat, amit végigcsinálnunk kell, nagyon egyszerű. A hajválasztékotok mellett fogjatok meg kettő tincset, és amit tenni kell, az az, hogy tulajdonképpen így megcserélni őket. Ezután az alsóhoz alulról kell venni még egy kis hajat, és megcserélni őket. Ezután megint veszek egy kis hajat az alsóhoz, és megcserélem őket. És ezzel a mozdulattal fogok végigmenni. Take another step in the no man's land for the longest time. Elérhetek nagyjából egy olyan pár centivel a fületek mögé, akkor ezt a tincset hátratűzzük a haj maradék részéhez. Ezután ugyanezt megcsináljuk a másik oldallal is. Már tulajdonképpen így is hagyhatjátok, de nekem jobban tetszik, hogyha mindkét oldalon meg van csinálva. Az első frizura. A második frizura egy 4-es vonás lesz, ami tulajdonképpen nagyon hasonló a 3-as vonáshoz, csak egy tincsel több van. Először is a hajadokat tegyétek át az egyik oldalra, az összeset, és válasszátok 4 felé. Először 2 felé. Szóval itt van a 4 tincs. A lépés nagyon egyszerű, ebben is ugyanazt kell ismételgetni. A szélső tincset a mellette levő alatt kell átvinni, aztán a következő fölött, így, majd a legutolsó alatt. Így egy új sorrend jött létre, újból a szélső tincset a mellette levő alatt kell átvinni. A következő felett, és a másik szélső alatt. És ezt kell ismételgetni. Kicsit is húzogathatjátok, hogy vastagabbak tudjátok, és tulajdonképpen ennyi is az egész. Hajhoz először is az egyik oldalról a fületek mögül választhatok ki egy viszonylag hosszú tincset. Ez jó lesz, és a többi hajat rakjátok hátra, hogy bezavarjon. Ezt a tincset pedig befonjuk. Hogyha a hajtincs végére értetek, akkor ezt az egész vonatot át fogjuk hajtani a fejünk túloldalára. Egy hullámcsattal eltűzzük. És ezzel készen is van a harmadik haj.